Remek hangulatú műsorral köszöntötte vendégeit a Victoria Pódium, kettcsináló Turmix kulturális programsorozat, amely a Victoria Rehabilitációs Központ alapítványának szervezésében indult, és a város sokszínű kulturális életét bemutató havonta jelentkező műsor, és amelynek jótékony célja az itt élők életkörülményeihez való hozzájárulás. Magának az intézmények, az épületnek a felújításába, menedzselésébe kezdtünk most. Éppen ma került föl ide ebbe a terembe négy klímaberendezés, ami télen a fűtésbe, nyáron hűtésbe fog tudni besegíteni. Következő lépcsőfok pedig az épületszárnynak a fűtésrendszerének a korszerűsítése, felújítása lesz. Ezen az estén Szarvas József moderálása mellett Kópiás Gabriella Fuvola művész és Vasvári Tamás zongora művész Madár koncertjén megismerkedhettünk a madarak csodálatos és színes világával. Megelevenedett az a különleges millió, ami a természetben körülvesz bennünket, mindez fűszerezve az alkotó emberek egyedi indítatásával. Az éneklés szeretetét és a repülés szeretetét, repülés örömét emelném ki. Azt hiszem, hogy az éneklés, hogyha rendszeresen, egy héten egyszer összejönnénk, előkapnánk a tábortűz mellett a gitárt, az régi énekes könyveket is énekelnénk, akkor fel tudna fakadni valami öröm az életünkbe. A repülést pedig úgy magyaráztam meg magamnak, úgy fordítottam le, hogy a földhöz ragadt gondolatainkból talán egy kicsit több emelkedettséget nyerünk ezeken a verseken keresztül is, egyszerűen egy kicsit magasztosabb gondolatokra jutni. Az esten Perény István megrendító erejű fotótárlata az 1956-os forradalom idején készült székesfehérvári események hiteles történetét tárta elénk, feketén-fehéren, borzongatóan valóságos visszatekintésében. Kevés maradt fönn. Tudtommal ketten fotóztuk végig az a történteket, és a kolléga olyan elővigyázatlan volt, hogy rögtön lenagyította a képeket, és egy fali újságra kitette a püspökség elé. Tehát azt mindenki tudta, névvel ellátva a fényképek, és ő ezért börtönbe került. Én csak előhívtam a filmemet, láttam, hogy jó, visszatettem a dobozába, és eldugtam. A bensőséges hangulatú találkozón ismét megerősítést nyert, hogy a mozgássérültek Victoria Rehabilitációs Alapítvány által megálmodott esemény közösségteremtő és jótékony célokat szolgál. A támogatásokat az esten befolyt teljes összeget az alapítvány a központ fenntartására fordítja.